Sziasztok! Hármas kapcsolati kivetést csinálunk. Megnézzük, hogy mi újság azoknál, akik ilyen helyzetben vannak, és az én kirakásaimat úgy készítem, hogy van egy olyan pár, akik életvitelszerűen együtt élnek, és van egy másik, akik nem élnek együtt, hát, hogy együtt dolgoznak, és sokat találkoznak, vagy naponta találkoznak, ettől függetlenül nem ők élnek együtt életvitelszerűen, és a középső személy az mind a kettő párnál ugyanaz, és meg is látunk, és megnézzük, hogy mi újság annál a párnál, akik együtt élnek, mit lehet tudni az ő kapcsolatukról, azt nézzük meg most, hogy hogyan vannak ők, mit lehet tudni, mi az, amit náluk az energiák mutatnak. Azt látom, hogy itt olyan, mintha a karma oldásának lenne itt az ideje, vagy a karma kifutásának lenne itt az ideje, és próbálnak mondjuk így, hogy látszólag elleni egymással az otthonban, de valójában nyomorúság van. Ez ilyen tele szomorúsággal, félelemmel, elnyomott indulatokkal, és itt nem ilyen tiszta, mély érzelmek vannak, hanem tényleg ez a bántás energiája, a sok megbántottság mindkét oldalról. Na nézzük itt a szerencsétlenséget. Itt azt mutatkozik, hogy annak ellenére, hogy ők rengeteg mondom, ilyen megbántottságot élnek meg, és emiatt rosszul, szörnyen érzik magukat, inkább így mondom, tehát nem csak egyszerűen rosszul, hanem szörnyen érzik magukat ebben a helyzetben, mégis úgy gondolják, hogy az anyagiak miatt, vagy a közösen létrehozott értékek miatt nekik ezt a kapcsolatot kell választani, még akkor is, ha ebbe ők konkrétan így belepusztulnak a magányosság miatt, ahogyan ott megélik, hogy a másik az nem jelent nekik támaszt, az semmit nem jelent ilyen szempontból, amire nekik szükségük volna. Én most azt tudom erre mondani, hogy ez egy olyan időszak, mármint amiben most élünk, ahol a változásoknak van itt az ideje, és például annak a változásnak is, hogy ezt a látszat kapcsolatokat hát nem támogatják az égiek, mert a tiszta energiát támogatják, ami nem tiszta, az a másik oldalhoz tartozik, tehát a sötét oldal energiáját táplálja mindenki, aki a látszat ellenére, vagyis a látszat szerint akar élni. És itt nagyon-nagyon fontos lesz a következő életszakasz, vagy az életnek a következő szakaszai mindenki számára, hogy mennyire ismeri be. És nem azt mondom, hogy el kell válni, hanem el kell ismerni, hogy nem működik. Be kell vallani, és nem működik. És ettől még lehet megegyezni bizonyos dolgokban, de a tagadás, a látszattal való elfedés az láthatóan nem hozott eredményt. Most ezt kell megváltoztatni, hogy akkor azt mondom, hogy oké, elfogadom, ez a helyzet, és akkor ehhez próbálok alkalmazkodni, illetve ehhez kérek égi segítséget, hogy akkor ezt a jelenlegi szituációt hogy tudom megoldani úgy, hogy ahogy a teremtő akaratával megegyezzen. És ez lenne a legfontosabb. És én ugye általában nem biztatok arra senkit sem, hogy el kell válni, arra viszont igen, hogy meg kell változtatni a jelenlegi élethelyzetet. És nem feltétlenül az egy megoldás van. Tudjátok, van a taróban az akasztott ember lapja, az is azt mondja, hogy nézőpontot kell váltani. Nem azt mondja, hogy másszál már le arról a fáról, ahova föl vagy akasztva. Nem, hanem nézőpontot kell váltani. És itt is erről lenne szó, hogy
ne sajnálgassuk meg, a másikat vádoljuk, mert az mind negatív energia, és itt csak a tiszta energia tud segíteni vagy minden kapcsolaton, ami ilyen nehézségekkel küzd. Megnézzük még itt a szomorúságot. A szomorúságot. A kommunikációban is megjelenhet ez a sértettség, ez a nehézség, a múltnak a felemlegetése, hogy bezzeg akkor, bezzeg a múltban, és pro és kontra, tehát a jó és rossz múltbeli események emlegetése is megjelenik itt. Az egyik esetben ugye a sajnálat, hogy már nem úgy van, a másik esetben pedig a düh és a harag a kiinduló pont, és egyik sem tiszta energia. Se a sajnálat, se a düh, az egyik sem. Én arra biztatnék mindenkit, hogy arra próbáljunk rá érezni, hogy az életünket a tiszta energia szerint éljük, mert mármint úgy értem, hogy az őszinteség, a teremtővel való egy hullámhosszra kerülés, mert az fog majd megoldást hozni kívül is és belül is, és itt ugyanez látszik, hogy szörnyen élik meg az életet, és egyfajta kényszerként élik meg az életet, pedig nem kellene, csak ennyit kellene, hogy akkor mutasd meg, Uram, hogy mit kellene most tennem ebben a helyzetben. És mint mondtam, nem az az elsőleges, hogy várjunk el gyorsan, hanem hogy mit kell tenni. És akkor a másik még, ami ilyenkor bejön, az, hogy ne sajnálgassuk magunkat, hogy jaj, mert hogy én olyan szerencsétlen vagyok, valahol valamikor ezt mi hoztuk létre, és ebből nekünk tanulnivalónk van, és minél előbb rájövünk erre, annál hamarabb megváltozik és jobb irányba változik az életünk. Na megnézzük, hogy a másik kapcsolatban mit tudhatunk meg. Mit tudhatunk meg a másik kapcsolatban? Mi van ott? Hétfőn, mi lesz ott hétfőn? 18-án, hétfőn, ott lesz megint elengedés, élő bejelentkezés, ugye az előző 2 alkalommal a 3-as kapcsolatnak az elengedéséről volt szó, most bejön hozzá a szorongás, és kicsit másféleképpen mást is hozok be, nem csak az eddig megszokottakat, tehát aki már nézte azok, vagy ott voltak, azok azt a technikát, amit ott mutattam, azt most nem háttérbe szorítjuk, hanem kiegészítjük mással, és az a lényege, hogy azoknak is, hogy a 3-as kapcsolatnál itt elhangzott, hogy amit nekik most itt kiraktam, illetve az előbb, amit a másik párnál kiraktam, ez oda-vissza játszik, tehát mind a társ, mind a harmadik személy valamikor, valahol volt a másik cipőjében. És ez nagyon fontos, illetve a középső személy ugye mind a kettőt megéli. És ez nagyon fontos, hogy a másik szemüvegével lássuk meg a dolgokat, mert itt ebben a kapcsolatban is az látszik, hogy vannak viták és nehézségek. Viszont ugyanaz a megértés hiányzik, mint az előzőnél, ott is egyfajta a másikat hibáztatás működik, itt is benne van a pakliban. Itt legfeljebb az lehet az egésznek a hátterében, hogy nem akar változni, meg nem akar megérteni, nem tud. A középső személy nem tud megérteni téged, mert te egy más világot mutatsz neki, amit ő nem ismer, és nem is tudja elképzelni. Ahhoz neki kell változni, de ahhoz, hogy ő változzon, ahhoz először a másik kapcsolatában kell változást megélnie, mert hogyha csak úgy otthagy csapott-papot, akkor hozza neked az ottani problémákat, és akkor innentől kezdve csak igen rövid idő kérdése, hogy mikor borul fel ez a kapcsolat is, hogyha ő hozza. Tehát azért javaslom azt, hogy megnézni a másikat, és a másik helyébe képzelni magunkat mindig, és engedni, hogy a másik megoldja, és itt is azt tudom mondani, hogy
A vita az nem vezet előbbre. Na nézzük a bosszúságot. Lehet, hogy sok kommunikáció volt köztetek, és megújult a kapcsolatváltozás állt be ebben, és pontosan emiatt lehetnek a veszekedések. Úgy érezheti egyik vagy másik fél, hogy itt hátra lett hagyva, legalábbis ez a kapcsolat már a mélységei, a lelki összefonódás az hátra lett hagyva, és így a kommunikációban is megjelent ez az eltávolodás. Ugyanakkor én nem azt érzem, hogy itt eltávolodás lenne, hanem pontosan ez a kommunikációs nehézséget érzem belőle. Na lássuk akkor ezt a katonatisztet. Egyeseknél az anyagi nehézségek miatt, másoknál pedig az, hogy a környezet az olyan módon üresedett ki, és olyan módon változott meg, amit egyelőre nem tudnak kezelni. Akár olyan módon is, hogy a munkahely változott meg, akár olyan módon is, hogy a valamelyik őjüknek az élethelyzete borult fel, az eddigiek, és ő maga, vagy hát van felborulóban, még az is lehetséges, és ő maga nem tudja ezt lekezelni, lehet, hogy nem is tud beszélni erről mondjuk a harmadik személynek, hogy neki milyen problémái vannak, és itt, ha erről van szó, akkor pedig nagyon fontos az, hogy engedjük meg a középső személynek például azt, hogy ő hadd legyen magába, hadd sírassa el az életét, hiszen neki el kell síratni egy egész kapcsolatot, el kell síratni a saját kudarc élményét, mert úgy éli meg, hogy eddig egy kudarcot vallott, semmit ért az élete, és erre nincsen tekintettel nagyon sokszor a harmadik személy, és pedig ez lenne a lényeg, hogy megértsük, hogy a középső személy nem úgy van, hogy befejezem vagy találkozunk, megérint a szerelem, itten Hawaii rózsa, és akkor befejezem azt a kapcsolatot, és megyek a másikba. Nem. Egyik kapcsolat azért fejeződik be, mert ott valami karmikus feladatot vagy elvégeztek, vagy nem. Többnyire nem. És akkor, ha úgy megy el abból, hogy nem fejezték be, akkor vissza is fog oda menni. Tehát, hogy az, aki azt hiszi, hogy miért nem jön már, és közben nem zárja le azt a másik kapcsolatot, nem fizeti meg a karmikus adósságát abban a kapcsolatban, az vissza fog oda menni. Nagyon rövid idő alatt. És ezért próbálom így elmondani ebben az elengedés videókban is, hogy összetettebb az életünk, mint ahogy gondoljuk, mindezekben a videókban is, hogy ennyi minden van itt a háttérben, vagy érzékelek most, hogy hadd zárja már le ő azt. És ne legyünk olyan önzők, mert ez önzőség, hogy azt akarom, hogy velem legyen, de azt akarom, hogy jöjjön már. Ez nagyon-nagyon önző dolog. Ő neki dolga van ott. És ha nem értjük meg, hogy neki dolga van ott, akkor nem fogunk tudni vele együtt élni sem. Illetve ő nem fog tudni velünk együtt élni. És itt ez lenne a fontos, hogy ezt így megértsük, mert itt én ezt érzem a háttérben, hogy ilyen meg nem értettségből eredő viták, nehézségek vannak, amit könnyedén meg tudna a harmadik személy oldani, azzal, ha ő saját gondolatmenetét meg tudná fékezni. Erre vannak az elengedés videók, amik ingyenesek, és minden 2 hétben van, hétfőn este 6-kor. Leírásban megtaláljátok a következőnek a regisztrációs linkjét, és aki belevágott és csinálja, épp tegnap kaptam egy olyan visszajelzést, hogy 4 hónapja kezdtük el, vagy 3,5, és már 1,5 hónapja, vagy 2 hónapja nagyon-nagyon megváltozott pozitív irányba az élete. Úgyhogy
de ez kell, hogy legyen, tehát így nem lehet, hogy várjuk a csodát. De nézzük akkor, hogy mit gondolnak egymásról abban a kapcsolatban, ahol együtt élnek életvitelszerűen. A társ mit gondol? Kettőt kérnék szépen. A középső személyről, és a középső a társról. A társa nem tudja, mit gondoljon vele. Azt hiszem, hogy itt ilyen naponta változik az, hogy én ezt nem bírom tovább, vagy hát inkább jobb lesz, hogyha marad, mert ebben nem bírnám nélküle. Szóval, hogy ez a kettő verzió, ez így naponta változik, és attól függően, hogy most milyen, hát mondjuk kedve van a társnak, mert nézzük a bírót. És a váratlan örömöt. Itt most nagyon érzem azt is, hogy amikor arra gondol, hogy hát mégsem menjen, inkább maradjon, akkor ott bizony az irigység, a féltékenység is nagyon benne van, mert hogy akkor oda megy a másikhoz, és akkor annak lesz jó. Mert egyébként én azt hiszem, hogy én mégiscsak szeretem ezt az embert. Itt fontos azt megvizsgálni, hogy mit vetitek rá, amitől azt hiszem, hogy én szeretem azt az embert. Mert képesek vagyunk egész életet ebben a csalóka ábrándban letölteni, főleg, hogyha ez egy nagyon olyan helyen álló Neptunuszról van szó, vagy olyan pozícióban lévő Neptunuszunk van a születési képletünkben, ami arra akarna megtanítani bennünket, hogy vegyük már le azt a rózsaszín szemüveget, és lássunk tisztán. Nekem őszintén szólva 51 néhány évenbe került, mire megtaláltam ezt a szemüveget, vagyis megtudtam, hogy nekem van ilyen szemüveg a szememen, és addig én is rózsaszín szemüvegben voltam, és hát nem mondom, hogy könnyű volt a látás megtanulása, miután levettem ezt a szemüveget, de most már ezt tudom nektek átadni, hogy egészen szép lett utána a világ, miután kitisztult a látásom. Előtte nem volt olyan szép, és itt is ezt látom, hogy valaki szándékosan magán hagyja ezt a rózsaszín szemüveget, és nem akarja látni, megspékelve a féltékenységgel, meg az irítséggel, hogy nehogy málnak a másiknak legyen jó. És lehet, hogy így elsőre nem vallja be magának, de hogyha őszinte is, és mélyen magában néz a társ, aki esetleg itt van, akkor ő megtalálja magában. És az a jó, hogyha ezt megtaláljuk és felismerjük, és nem kezdjük el hibáztatni magunkat érte, hanem azt mondjuk, hogy tényleg ott van, és akkor lássuk, hogy akkor ennek mi az oka. Na, megnézzük a középső személy, úgy látja, hogy itt a társa, a pénze, a vagyon miatt van vele. Nézzük a pénzt. És a tolvajt. Itt az a probléma a középső személy részéről, hogy ő csak azt látja a társából, hogy kihasználás miatt van vele. Tehát, hogy neki kényelmes az, hogy vele él, kényelmes az, hogy az értéket, amit ők felhalmoztak, azt ők közösen élvezik. Tudja, hogy féltékeny, tudja, hogy ez, mármint a társa, tudja, hogy sokszor ezen agyal megrágódik, viszont azt is tudja, hogy nem nagyon szeretné ezt a kapcsolatot befejezni, és mindenfélére hivatkozik, hogy miért nem, leginkább ilyen égi dolgokra, de
ezzel kapcsolatosan már elmondtam az előbb, hogy lehet ezen változtatni. Ezt nem szeretném ismételni, de megnézzük akkor, hogy a másik kapcsolatban mit gondolnak egymásról. Itt is kettőt kérek. Először a középső személy mit gondol a harmadik személyről, és a harmadik személy a középső személyről. Eszeveszetten hiányzik neki a középső személynek a társ, a harmadik személy. Úgy éli meg, hogy őrült nagy veszteség a hiánya. Na, nézzük a betegséget. És a veszteséget is. Nem tudja, mit tehetne, rengeteget agyal rajta, hogy hogyan, hiszen ott van a vágy, ott van a szerelem, ott van a szomorúság benne. Hát itt én azt látom, hogy ez a középső személy, most egy olyan hármas kapcsolatot nézünk, ahol a középső személynek a harmadik személy felé komoly érzelmei vannak, komoly kötődése, viszont a kötelesség tudat az ott van a másik kapcsolatban, ott tartja még a harmadik személyt. Azt nézzük, hogy ő pedig azt gondolja, hogy így a középső személy az értékek, a vagyon miatt van ott, ahol van. Lássuk a bírót. És a pénzt. Egyes esetekben azt hiszem, hogy itt a kapcsolatnak az a harmadik személy szerint az a problémája, hogy állandóan a jelenlegi társ és az a családi kötelék, az mindig beleszól a kettejük életébe, és itt a vállásról, illetve a különlétről, a változásról itt nem is nagyon lehet beszélni, viszont azt hiszem, hogy erről például az előbb hosszan beszéltem, hogy a harmadik személynek hogyan lehet és lenne célszerű változtatni rajta, mert nagyon-nagyon fontos. Na, megnézzük akkor egy másik videóban, hogy milyen érzések vannak, mert most ez már megint itt tartok a 20 percnél, ezt nem tudtam volna gyorsan elmondani, szóval hogy megnézzük akkor a másik videóban, hogy milyen érzések vannak, és mire lehet számítani, és köszönöm, hogy itt vagytok, és nézitek ezt a videót is, meg kommenteltek, és lájkoltak, és feliratkoztok, és amíg nem találkozunk, nézzétek a másikat is. Mindenkinek minden jót kívánok, a leírásban meg tudtok egyénire jelentkezni is. Na, sziasztok!